Magasgaz és rézsűvágás, az Andritz Kft. Portfólióban található AS motorgépei a legprofibbak a piacon. Itt megtekinthető a TAR, az Ovis és a Sherpa, a 3 legsikeresebb gépünk. Menjünk bele a TAR-ba, hadd mutassa meg, hogy mik a különlegességei. A közkedvelt és sikeres Ovis 1000 RC gépünk után ez egy kiegészítő gép, mely hosszanti irányban, akár 55 fokon gyorsan, hatékonyan tudja a rézsüket, a magasgazt nyírni. A gép nagy előnye, hogy a rézsük végén nem kell megfordulni, gyakorlatilag oda-vissza tudunk hatékonyan, gyorsan gazt vágni, ezáltal a kézi függhatás munkát ezzel a géppel hatékonyan tudjuk kiváltani. A gép az AS Motor Sherpából ismert 2 dupla olajpumpás Brix Professional 27 lovas motorral van ellátva, 2 nagy hevederrel, amint mondtam, előre-hátra tud nyírni, alul egy keresztkéses késrendszer, vágásmagassági elektromosan a távirányításról állítható. A gép teljes mértékben horganyzott alkatrészekből, majd utána porfestetten, az AS motor minőségében természetesen került legyártásra. Könnyen karbantartható, nyitott felületek, hozzáférhe az ember, könnyen szállítható, 500 kg alatti súlyával egy furgonban is könnyedén elfér. 90 cm-es vágásszélessége is, amint már mondtam, a dupla olajpumpás Brix Professional motornak köszönhetően nagyon alacsony karbantartás költséggel bír, és mindenki számára azért elérhető áron is. Az idejében debütáló AS Motor TAR nevezetű gépünket megelőzte ugye már 2 évvel ezelőtt az AS Motor Ovis 1000 RC. Ez a legsikeresebb gépünk, találhatjuk ezt a gépet egyes autópálya szakaszokon, vagy akár egy budapesti agglomerációban, napelemparkokban, egy más területeken. A gépnek az érdekessége, hogy 400 kg, egy 28 Y-késből álló talajkövető vágóasztallal rendelkezik, meg fixen össze van építve a géppel, ezáltal rövid a tengelytáv, alacsony a súly, és akár 60 fokos hosszanti irányban rézsűn tudunk vele dolgozni, ezáltal a legagilisabb és az egyik legkönnyebben használható, szállítható termelőgépet tudunk biztosítani. Az AS Motor Ovis és az AS Motor TAR mellé itt ülök az AS Motor Sherpában, meg ugye a legismertebb gépünk, rendkívül hatékony, rendkívül gyors, magasgazi rézsűvágógépünk, 27 lóerővel, talajkövető vágóasztallal, állandó összkerékkel és differenciálzárral, nagyon gyorsan ugye közkedvelt lett a magyar vállalkozók körében. És hogy a nagy gépekről rátérünk a kis gépekre is, egy kiemelkedő újdonság a portfóliónkban most már 4 éve szerepelnek kizárólag Magyarországon az Andritz Kft. Háttértámogatásával a Segway Navimo robotfűnyírók, melyeknek a legújabb modelljét itt most meg lehet tekinteni. Látható az egyik egy 24 000 négyzetmétert nyírni képes összkerékhajtású robotfűnyíró, illetve egy lidar technológián alapú háztai kerekben használható robotfűnyíró. A gépek különlegessége és érdekessége, hogy akár RTK alapú, vagy lidar radar alapú tájékoztatással szükségtelen határolóvezetéket használni, és ezáltal könnyedén változtatható a nyírandó terület, és egy mobiltelefon segítségével könnyedén telepíthető majdnem minden területen.